Sziasztok srácok, én Petr vagyok, és a mai videóban egy horror játékot hoztam el nektek, ami a Toytopia vezető horror játék. Ha jól tudom, lehet benne magicálni, varázsolni, de vágjunk is bele. Akkor itt is lennénk, és igazából kaptam egy telefont, hogy szerintem a Toytopiának, ennek a helynek a vezetője igazából felhívott ugye engem, hogy készítsek riportot, hogy itt mi történt, vagy nem tudom, mert már rég ez a hely nincs jól, de észrevettem vérnyomok, lefotózzuk, hát Graphics-ba ott hagyjuk nekik. Hello. Itt is egy ajtó, itt sincs semmi. Ja, jumpscare, nem? Itt van még egy gomb. Köszöntem szépen. Igen, még egy ajtó. Van valami. Azt a This is not okay. This needs to stop now. tesó. Ne hozzám a szívfaszt. Hülye robot. Itt mit akar? Vend open doors. Nyis, ki kell nyitni az... Aha. F-fel lehet a flashlightot. És itt a varázspálca, tudunk tényleg varázsolni. F-fel lehet a flashlightot használni. 1-2-vel lehet a kamerát. Várj, ezt lefotózom nekik. Nesze. És akkor... Csirbu-csirba! Hát, ez sikerült is. Uram. Azt kis kacokot. Te szőrmók. Mi az a szőrös állatot? Szevasz, Pajter. Graphics-ba odaadom nekik ezt a fotót. Fix, hogy el fog tűnni. Ne jumpscare-t. Ki gondolta volna, hogy el fog tűnni? Igen, 1-es, 2-es lett, és itt úgy villag a fény, hogy... Jó, lecsúszunk akkor. Most megyünk be Toytopiába. Hello. Dibikóka. És ilyen kis hinta. Flash the eye. Világíts a szemmébe. Lefotózok. Aha. Mehetek labdázni. Nagyon jó. Bemenjünk oda vajon? Szembe menjek oda? Bemegyek! Bazd meg! Jumpscare-t. Na, hova kerültem? Na hát valami elkapott az a róka nyomorék. Úgy fogjuk azt nevezni, hogy szörmók, mert miért ne? Szörmók róka. Itt van egy izé, erre rá lehet klikkelni. Hey! Hey, If hey, there's anyone there, please listen to me. hallgass meg. Escape out of Kérlek, its cell. hallgass meg. And that thing is trying to Én ki escape. kell jutnod. Go to the maintenance room and close Itt all vannak the doors. színek. Ezeket mondja a zöld. Piros. Kék. Rózsaszín. Sárga. Jó, itt látom van 4 ajtó, itt most mindegyiken kell valamit feladatot csinálni. Bent. Én ide be akarok jönni? Hát muszáj lesz. Majd kiderül. Hello. Mentett a játék. Lezáródott. Itt van 3. Kedves játék, kérlek, ne hagyd több jumpscare-t, és te fekete szar, te meg szopd ki. Ezt kaptam.
hányszor kellett lefotózni? Olyan műsort csináltam, mint a szar. Ha ez nem elég, nekik rohadjanak ketté. Most mit csináljak? Ja, várjatok. Megment egy ilyen vonat. Elvittem ezt a kart. És ezt vajon hova kéne rakni? Hát közt most ki kéne találni. Valamelyik ajtóba. Már hogyha ezzel a karral kéne most valamit csinálni. Jó, skacok, most gondolkodó time van. Ott a kömbben kell ezt a szart. Ó, skacok, megtaláltam. Ide kellett betenni, és ki is nyitottunk egy ajtót. Ami már most nem tetszik. És egy jumpscare-t ne. Sziasztok! Remélem nem adtok semmi jumpscare-t. Use when. Használjam a pálcát. Ott egy box. Ott van egy felirat, lehet, hogy ezzel kell megnézni. Gyors. 41 232. Csak nehogy kimegyek, az valami a pofámba ugorjon. Aha. De jó, kinyit még egy szoba. Ez már nem nagyon tetszik. Jó napot. Jó. Mi ez a muzsika? Színház. Hö. Uram. Ez követ? Nem követ a tekintetével, ez a szar. Itt játszanom kell. Shoot the fish. Lőjem a halakat. És kacok, most vettem észre, hogy start. Ne! Halacskák! Lelőlek! Anyát, picsáját! Hú. De megijedtem, hogy vége lett a tarantó. Nem zsadunk. Nem, kinyílt valami? Aha. Nem szeretném megnyomni ezt a gombot. De az a baj, muszáj lesz. Szem ellen téveszem ezt. Jaj. Haj. Valamit lesz. Várjatok, ti hallottátok ezt a hangot? Jó, mert én is. Valami követ. Valami követ. Kacok, ne. Ez el fog kapni. Menj innen, te szar. Ez nagyon ségemben van. Ez mi a tököm volt? Nem tudom, melyik lény volt. Hú, basszeg. Ez a játék kikészít. Szomorú. Szomorú, szamuráj. Akkor boldog legyél. What? Ja, varázsol. Hát ittens kacok, megint csak az szokásos lesz. Ez a hely nagyon nem tetszik. Itt fixed lesz valami. Te mocsok! Jött a kömetsájak. Mész innen? Dodge! Itt meg mi a... Remélem ennek így kell folytatni. Itt valamit kéne csinálni. Mit kellett volna? El kell ugrani. Hol vagyok?
Mi van? De ez így folytatódik szerintem. Az meg hirtelen befog. Aki felhívott, szerintem az ez. Ami boss fight lesz, hogy miattak nem lesz itt még. Igen, ez a már megint nem tetszik. Mi ez, szutyok? Szutyimú. Ez mi? Kis genyó. Ez jó, egy hely. Valamit hallottam. Fix, hogy mögöttem fog megjelenni. I found you. Basszeg! Nyissad már! Menj! Szám, srácok, ez szám! Visszatózik el, jó, very good. Just nyissad! Ez jön! Itt egy kar! Just rakjuk be! Menj! Vonat! Jó, és kacok megmenekülünk! Jézus, elkezdett kergetni ez a nyomorék. Ez a vége volt. És kacok, egy kis nasit is kell lenni, mert konkrétan beszartam már a végétől. Ennyi volt. Igazából kacok, ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, amelyben együtt fostatok velem. Igazából lesz még több horror game, most elsőnek ezt gondoltam. Peti voltam, iratkozzatok fel. Sziasztok!